Az erőmérő következő autója, ez a Porsche 924-es, és ami fontos, turbo. Ugyanis ebből egy kevesebb mint 12 000 példány készült, én beismerem, én még élőben nem láttam, csak fényképen. Beszélek néhány szót a 924-es Porsche-ról, mert ez az a modell, ami megint egy olyan Porsche, aminek ilyen elég kacifántos a sorsa, ugyanis ez eredetileg nem Porsche akart lenni, hanem Volkswagen. Volkswagen 425-ös néven látta volna meg a napvilágot, Porsche segítségével tervezte a Volkswagen koncern, aztán úgy döntött a vezetőség, hogy legyen ez mégiscsak Porsche, a Volkswagennek nem ilyen sportautóra van szüksége, hanem jobban elérhető modellre. A Porsche nem vetette el ezt a tervet, hanem tovább tervezte, tovább vitte, és megcsinálta a 924-est. Sokan Audi motornak hívják, mert az Audi 100-asban, illetve a régi Audi Coupéban is ez a motor szerepelt, de valójában ez a motor korábban szerepelt még ős formában a Volkswagen LT haszongépjárműben. Az egyik ok, ami miatt a Porsche turbo változatot szorgalmazott és meg is csinálta, 1977-ben mutatták be, 78-ban kezdték el gyártani, hogy ne legyen a 924-es meg a 911-esek között olyan túl nagy teljesítménylépcső, legyen egy sportos köztes modell, ekkor született meg a turbo. A turbónál megint teljesen átdolgozták, főleg a hengerfejét a motornak, változtattak a sűrítési viszonyon is, és először 164, utána a későbbi modell években 175, illetve 177 lóerős lett, attól függően milyen specifikációt nézünk. Ez az autó is 177 lóerős papíron, és most megnézzük, hogy itt a teljesítménymérőpadon mennyi lesz. Miért pont 924? Hát ez azért kezdődött így, mert 1982-es évjáratú autót szerettem volna mindenképp venni, mivel hogy én is akkor születtem, és egy ritka Porsche-t kerestem. Sajnos a 911-esek ára az nagyon felszökött, és ritka Porsche a 928-as is, és a 924 Turbo is, és ezeket nézegettem, és Belgiumba találtam erre rá. Nagyon megtetszett, és azért választottam őt. Mondtad, hogy nem nagyon nyúltatok hozzá, tehát nyilván rendbe tettétek, már kis polír, azt gondolom kapott, de ennyire jó állapotút sikerült, sokáig kerested? Sokáig is kerestem, ez eredetileg egy olasz autó volt, a belga srác azt hiszem 3-4 évvel ezelőtt hozta Olaszországból, ő is egy picit foglalkozott vele, és én amikor hazahoztam, akkor tényleg csak minimális munkák után már vihettük is OT vizsgára, és azóta autózok vele sokat, és nagyon szeretem. És mit gondolsz, hány lóerős lesz? Hát mivel hogy közel 40 éves az autó, ezért szerintem a gyári 177 alatt lesz biztos. Az én tippem az körülbelül 160 lóerő. Én ilyenkor mindig, amikor áll be az autó, figyelem a hangját, meg milyen állapotú. Ennek nagyon szép hangja volt, Kagyatronikos, hát én azt gondolom, hogy 165. Meg lesz a 165. Remélem. Porsche mérése után nagyon szép görbéket látunk, bár a névleges teljesítménytől a 160 lóerő az elmarad egy bő 10-essel, 17-tel egész pontosan, és szépek a görbék. Nagyon látszik, hogy ez nem ez a kis turbóval szerelt, elektronikusan szabályzott turbomotor, hanem ez a klasszikus turbomotor. Ugye viszonylag későn kezd el betölteni a mai motorokhoz képest, kell neki a fordulat, lehet látni, hogy nő a turbónyomás szépen, a nyomaték itt középen 3000-től 5005-ig itt van csúcson, a teljesítménygörbe meredekségén is látszik, hogy a turbónyomás az valahol itt 3000-nél kezd megjönni, itt lesz meredekebb a görbe, és ez is a jó motorhangolást igazolja, hogy a teljesítménygörbe az majdnem sík, itt 5000-től 6005-ig, végig 150 lóerő fölött van. Mit gondolsz? Te jól megtippelted, te azt mondtad 160 lóerő, ez annyi is lett. Így igaz, elégedett is vagyok, nagyon örülök, szerintem 40 éves autónál ez a 17 lóerő veszteség, ez nem sok. Valamint ugye említettem, hogy nem állítottunk rajta semmit, biztos lehetne finom hangolásokat a motoron végezni,
de ezt vártam körülbelül. Egyébként én is azt gondolom, hogy tök jó. Nem vagyok benne biztos, hogy amikor új volt, akkor sokkal több volt, lehet, hogy ugyanígy elmaradt, mert mondom, ez nem egy ilyen elektronikusan szabályozott teljesítményű autó, ez ennyi. Szerintem szép, és ahogy mondtad, nem is fogyaszt túl sokat, én azt gondolom, hogy jó van, kár lenne hozzá nyúlni. Nem is fog. Kösz szépen, Nagyon hogy szépen elhoztad. köszönöm én is.